Új elnököt választott az MSZP, Tóbiás Józsefnek három kihívója is volt. Első körben egyikük sem kapta meg a szükséges szavazatot, ezért újra voksoltak. Nem sokkal ezelőtt jelentették be az eredményt, a kongresszus helyszínén van tudósítom Kéri Barna. Végül ki lett az új pártelnök? Szerusztok, jó estét kívánok! Tóbiás József volt pártelnökként jelentette be a végeredményt. Ez azt jelenti, hogy alul maradt a versenyben, nem ő szerezte meg a legtöbb szavazatot. A szavazatok 47%-át szerezte csak meg, 53%-ot kapott Molnár Gyula, volt országgyűlési képviselő, illetve a 11. kerület polgármestere, ő az MSZP új elnöke. Tóbiás József sok sikert kívánt Molnár Gyulának, és azt mondta, az elmúlt két évben, ami alatt ő irányította az MSZP-t, sikeresen sikerült vezetni a pártot. Azt mondja, hogy sikerült visszaállítani az MSZP becsületét, újraéleszteni a pártot. Mi itt voltunk reggel óta, megnéztük, hogyan választott pártelnököt az MSZP. Majdnem egy órával a tisztújító kongresszus előtt csak egy elnökjelölt aktivistái kampányoltak az utcán a küldöttekre várva. Harangozó Tamás neve a pólón és a szórólapon is. Aztán megérkezett egy elnökjelölt. Szanyi Tibor azt mondta, úgy érzi, sikeres lesz neki az elnökválasztás. És miből szívesz le? Hát ebből a nagy érdeklődésben. A mi érdeklődésben, hát persze, mi nem szavazunk. Hát nem baj, de ahol mi érdeklődés, ahol siker is van. A szocialisták nem csak párt, hanem választmányi elnököt is választanak. A jelenlegi Botka László nem állt meg az újságíróknál, kihívója Hiller István viszont igen. Sokat jártam az elmúlt hetekben MSZP küldöttek között, sokat beszélgettem, és úgy érzem, hogy támogatnám. Eddig mehettünk be a kongresszus helyszínére, így Tóbiás József kihívói közül Molnár Gyulát is láthattuk. Ő, Harangozó Tamás és Szanyi Tibor pályáznak az elnöki posztra, és ott volt egy korábbi elnök, Mesterházi Attila is. A szocialisták most valóban szakítottak a múlttal. A párt történelmében még nem fordult elő az, hogy egy tisztújító kongresszus egyetlen perce sem nyilvános, így az elnökjelöltek is zárt ajtók mögött kizárólag a küldötteknek mondják el utolsó programbeszédüket. A pozícióért újraindult Tóbiás József, aki két éve váltotta az MSZP élén Mesterházi Attilát, korábban pártigazgató volt. Harangozó Tamás országgyűlési képviselő, a párt Tolna megyei elnöke az egyik kihívója. Indul a posztért Molnár Gyula, aki korábban országgyűlési képviselő és a 11. kerület polgármestere volt, nemrég mentették fel hivatali visszaélés vágya alól. Szanyi Tibor, a párt európai parlamenti képviselője, másodszor indul a posztért, korábban Mesterházi Attila legyőzte. Az első szavazási körben eldőlt, Hiller István lett a párt választmányi elnöke Botka László helyett. Barna, miről beszélt az MSZP új elnöke? Néhány perccel ezelőtt tartott sajtótájékoztatót Molnár Gyula azt mondta, hogy az MSZP küldötteitől arra kapott, illetve az új elnökség arra kapott felhatalmazást, hogy újraépítse a pártot. Azt mondta, nem csak szervezetileg kell megújítani az MSZP-t, de a párt kommunikációját is teljesen meg kell reformálni. Ugyanakkor azt mondta, ennek egyetlen célja az, hogy 2018-ban a választásokon legyőzzék a Fideszt, hogy újra váltó párt lehessen az MSZP, hogy növelje a népszerűségét. Azt mondta, erre kérték őt a küldöttek, és azt ígérte, hogy ezt a feladatot teljesíteni fogja 2018-ig, amíg a mandátuma szól.